nagy ugrás. Magyar ejtőernyősök amerikai gépen. Vajon melyik fegyvernek lőttek? Teszteljük a pisztolyokat. A Gripen föld közelben. Kecskemétre készülnek a repülőnapra. Jó napot kívánok! Egyetlen ugrással a NATO-ba. Ez nem valamiféle újsütetű politikai jelszó, hanem nagyon is kézzelfogható valóság. Legalábbis azoknak a magyar ejtőernyősöknek a számára, akik részt vettek az imitált indítás fedő nevű békepartnerségi manőveren, amelyen az amerikai és a magyar légierő közösen gyakorolt. Ennek keretében az amerikaiak egyik különlegesen felszerelt C-130-as Herkules típusú gépe leszállt Kecskeméten, hogy azután magyar ejtőernyősökkel hajtson végre deszantolást Szolnokon. A bevetés kettős manővernek bizonyult. A gép fedélzetén ott volt a mi stábunk is. Ez a repülőgép az MC-130A Combat Talon 2, a Lockheed gyár által gyártott C-130 Herkules egyik változata. Ami miatt egy kicsit vagy inkább nagyon is eltér a hagyományos C-130-astól, az a feladat, amit végrehajtunk vele a különleges rendeltetésű erők kötelékében. Ez jelentheti kommandósok eljuttatását, kimentését és utánpótlását mélyen az ellenséges vonalak mögött. A gép fedélzetén elhelyezett különleges radarok, zavaró berendezések és műszerek segítségével képesek vagyunk mindenféle földi irányítás nélkül teljesen önállóan szinte bárhová eljutni. A Combat Talon 2-est két fedélzeti számítógép vezérli, összehangolva a navigációs berendezéseket és érzékelőket, lehetővé téve számunkra, hogy észrevétlenül repüljünk az ellenséges területek felett. A manőver stábja nem csak a földön, hanem a levegőben is megismerkedhetett a különlegesen átalakított Herkulessel, kipróbálva, hogy mire képes a gép. A hollywoodi akciófilmekből is jól ismert kommandósokat, a haditengerészet és a zöldsapkások különleges alakulatait szállítják a bevetési körzetbe. Feladatunkból adódóan, főleg éjszaka és igen kis magasságon. Általában 80 méteren repülünk akció közben, bármilyen időjárási viszonyok közepette. Persze ez alatt nem azt értem, hogy dühöngő szélviharban is a levegőben vagyunk. A számítógépes navigációs rendszer lehetővé teszi, hogy nagy pontossággal hajtsuk végre a feladatot. Amióta műholdas navigáció, azaz GPS is van a fedélzeten, még biztonságosabban és pontosabban tudunk manőverezni. Sötétben úgy is repülünk, hogy a személyzet éjjellátókészüléket használ. Így mindenféle fények nélkül repülhetünk, és arra sincs szükségünk, hogy a leszálló területet megvilágítsák a számunkra. A navigációs berendezéssel összekötött számítógép pedig minden olyan akadályt jelez, ami a leszállást megnehezítheti. Így bárhol teljes sötétségben képesek vagyunk landolni, mint ahogy azt kecskeméti megérkezésünkkor is tettük. Akció közben így teljesen észrevétlenül tudunk landolni. A kecskeméti és pápai vadászokat viszont éppen azért emelték a levegőbe, hogy gyakorlásképpen megpróbálják elfogni az ország légterében bujkáló Combat Talon 2-est. A magyar vadászpilótáknak az volt a feladata, hogy a kis magasságon repülő manőverező légicélt elfogják, és imitált rakétaindítással megsemmisítsék. Nem csak a vadászrepülők vettek részt a gyakorlásban, hanem különböző helyen települő légvédelmi rakétaosztályok is, akiknek szintén az volt a feladata, hogy felderítsék a kis magasságon repülő légicélt, és imitált rakétaindítással leküzdjék. Az amerikai repülőgép a gyakorlás végrehajtása során alacsony és közepes intenzitású rádióelektronikai zavarást alkalmazott a vadászgépek fedélzeti lokátora ellen. Ilyet a Varsói Szerződés ideje alatt nem tudtunk csinálni. Gyakorlatokon voltak zavaró célok, de mi gyakorolni nem tudtuk. A cél zavarása annyit jelent, hogy több különböző olyan célt is fölad az indikátorra, ami gyakorlatilag nem jelent meg. Ezek közül kell kiválasztani a tényleges célt. Tudtuk, hogy egy darab célrepülőgépünk van, és a head-up display-n, amikor elkezdte a cél a zavarást,
Különböző zavarjeleket láttunk, ezt utólag velük megbeszéltük, de nem árulták el, hogy milyen zavarokat alkalmaztak. Előfordult, hogy függőleges szaggatott vonalakkal beterítették a képernyőt, előfordult, hogy hamis célokat adtak föl, és az is előfordult, hogy egyáltalán mindent letöröltek a képernyőnkről. Minden repülőgépvezető sikeresen tudta alkalmazni a repülőgépet. Nagyon sok olyan tapasztalatot tudtunk leszűrni a gyakorlás folyamán, ami biztosítja, hogy a repülőgépvezetők kiképzésén tudjunk javítani. A hatalmas szállítógép ezt követően Szolnok felé vette az irányt, hogy ott a magyar gyorsreagálású erők katonáival és a honvédség ejtőernyőseivel gyakorolja a terepjárók ki- és berakodását és az ejtőernyős ugrást. Amerikai-magyar együttműködés a gyakorlatban. A szolnokiak terepjáróját a Herkules rakodótisztje irányítja a gép belsejébe. Mint köztudott, a Magyar Honvédség a NATO-ba készül, és nyilván ennek megfelelően a 88. gyorsreagálású zászló is ott szeretne tevékenykedni, és a NATO keretein belül a C-130-as gép, mint egy standard szállítóeszköz szerepel. Következésképp, ha most itt a gyakorlat kapcsán közben lehetőségünk nyílt málházásra kipróbálni ezt az eszközt, természetesen éltünk a lehetőséggel, és így ki is próbáljuk. Miután az utolsó UAZ is kigördült a repülőgépből, a magyar zöldsapkások, vagyis a felderítő és az ejtőernyős szolgálatok katonái vették birtokukba a repülőgépet. A 30 magyar ejtőernyős számára a bevetés önmagában nem újdonság, hiszen mindegyiküknek több száz ugrása van. Többségük azonban most először fog ugrani amerikai gépfedélzetéről. Többször ugrottunk már az elmúlt NATO békepartnerségi gyakorlatok kapcsán ilyen típusú gépből, de most bebizonyosodott, hogy a Magyar Honvédségnél alkalmazott és rendszeresített ejtőernyős és deszant technikákkal is ugyanúgy végre lehet hajtani NATO típusú nyugati gépekből ugrást, úgy bekötött rendszerrel, mint szabadeséssel. Jelen pillanatban a deszant ejtőernyő típusunk az a jó bevált annak idején még az NDK-ban gyártott RS 4x4-es és az RS 8x-A típusú ejtőernyők, de most már el kéne terjedni a légcellás ejtőernyőknek, mert a taktikai légcellás ernyőkkel sokkal precízebben, pontosabban lehet ugrani, nagyobb terheket lehet elvinni, jobb, korszerűbb, és most már ezt használják a világ számos hadseregében. Hát, hogy az ára mennyi, hát nyilván ez is drága, ugyanúgy, mint a vadászgépek esetében, de hát ez az út, ez a jövő. Az e fajta gyakorlatokon immár megszokottá vált, hogy a katonák érthetően összehasonlítják felszerelésüket és különösen fegyvereiket. Az már gyakran elhangzott, hogy a Magyar Honvédség Kalasnyikov rendszerű AMD gépkarabélya még sokáig ott lesz az arzenálban. Részint azért, mert feladatának ma is megfelel, másrészt pedig cseréje rendkívül drága lenne. De vajon mi a helyzet a tisztek és tiszthelyettesek szolgálati oldalfegyverével, a pisztollyal? A honvédségnél rendszeresített alumíniumtokos 9 mm-es Makarov rendszerű PA-63-as felett már jócskán eljárt az idő. Következő riportunkban azt próbáltuk meg feltérképezni, hogy milyen követelményeknek kell megfelelnie ma egy korszerű pisztolynak, és hogy vajon mennyiben más, amit a katonák, illetve amit a rendőrök elvárnak egy ilyen fegyvertől. Steven Seagal állítólag élhal a pisztolyokért, mint például itt az Ölve vagy halva című hollywoodi produkcióban. Seagal azonban egy dologban eltér a filmvászon akcióhőseitől. Egyes hírek szerint valóban komoly fokozatot szerzett a távol-keleti harcművészetekben, és a pisztollyal sem a filmstúdióban, hanem a CIA iskolában találkozott először. Amit most látnak, az persze pirotechnikai filmtrükk, de az biztos, hogy egy korszerű pisztoly valóban komoly tűzerőt jelent, főleg a szakember kezében. Íme egy magyar szakember, és amivel lő, az bizony valódi pisztoly. Egy-egy ilyen fegyver ára meghaladja a 200 000 forintot. A különleges rendőri alakulatok tagjai számára ez a legfontosabb munkaeszköz. A revolver a hétköznapi nevén az úgynevezett forgótáras pisztolyról beszélünk, míg a félautomata fegyverek, hát ugye azok, amelyek a hétköznapi használatban a rendőrségnél, a filmekben, az akcióhősöknél látható.
Mind a két fegyvernek azt kell mondani, hogy megvan a maga előnye és megvan a hátránya. Az a lényeg, hogy a fegyver, jelen esetben a pisztoly, a szolgálati feladat vagy magának a feladat ellátásához megfeleljen. Tehát, hogyha a rendőrség úgy ítéli meg, hogy az adott bűnözési helyzetben a forgótáros fegyver alkalmazható, mint régen az amerikai rendőrség alkalmazta, vagy például a francia rendőrség a mai napig is forgótáros fegyvereket alkalmaz, akkor ez a fegyver megfelel, igen. Amerikában azért kellett áttérni a félautomata rendszerre, mert annyira megnövekedett a bűnözési hullám, és olyan agresszívá váltak a bűnözők, hogy a rendőrnek a fegyver használat során szükségessé vált, hogy tűzerőt is tudjon képviselni. Másodfegyverként van a pisztoly elkönyvelve, másodfegyverként van kiadva, illetve a tiszti állománynak azért van a pisztoly kiadva, mint szolgálati fegyver, mert a szolgált ellátásához bőségesen elegendő fegyverként kell, hogy hordja. Azoknál az egységeknél, ahol a szakjellegnél fogva, például páncélosokra gondolok, hosszú fegyver, válfegyver, nem igazából szerencsés a csökkentett belső méretek miatt, ott önvédelmi másodfegyverként szerepelnek ezek a pisztolyok. A mai pisztolyok ősei a 15.-16. század fordulóján jelentek meg a hadseregek arzenájában, elsősorban mint a lovasság lőfegyverei. A pisztolyok tömeges elterjedése a múlt század második felére tehető, amikor kifejlesztették a forgópisztolyokat és a zárt hüvelyű belső gyújtású lőszereket. A második világháború éveiben már milliós darabszámban gyártottak pisztolyokat, olyanokat, mint az orosz Tokarjev pisztoly Tulából, vagyis a TT, a német Walter P38-as, vagy a szintén orosz Stjechkin. Egy második világháború előtti konstrukció, igaz, hogy a háborút követően helyezték rendszerbe a Szovjetunióba, az, ami a kezemben van, ez a Stjechkin nevezetű egyes és sorozatlövés leadására alkalmas félautomata fegyver. Hát a háború óta rendszerben van, a magyar rendőrségnél is használatos ez a fegyver. Érdekessége, hogy ugyanazon az elven működik, mint az egyenruhás szolgáltat ellátó kollégáknak a PA-63-as fegyvere, tehát merevcsövű, tömegreteszelésű, és hát roppant érdekes az, hogy sorozatlövésre alkalmas. A tárkapacitása 20 lőszer, ugyanazzal a lőszerrel, tehát 9x18 mm-es Makarov lőszerrel működik, mint a PA. PA-63-as típusú fegyver, Magyar Honvédség rendszerben lévő, jelen pillanatban alumínium tokkal, acél felső szánnal ellátott, korszerűnek tekinthető fegyverről van szó. Méretében tekintve kicsi, kezelhetősége nagyon jó, biztonságos fegyverről van szó, találati pontossága jó. A szórása a gyári mértadatok alapján egészen kiválónak tekinthető, tárkapacitása kevés. A rendszeresített tárban csupán 6 darab lőszernek van hely, túlfeszíteni nem érdemes, tehát a csőre tölteni igazából nem nagyon szokták. A kezemben lévő fegyver egy Rüger GP100-as típusú 357-es magnum lőszerrel működő revolver. Azért magnum lőszert, mert a lőport töltete növelt, tehát erősebb a megszokottnál. Jól látható a lőszeren, hogy sokkal nagyobb, mint a megszokott vagy szabványos pisztolylőszerek. Azért kellett megnövelni a lőszernek a méretét, mert hogy a forgó dobrésznél, ugye, mivel hogy nyitott, nem zárt a reteszelésnél, nagy volt az energiaveszteség, és hogy ezt az energiaveszteséget kompenzálják, ezért készült nagyméretben a forgótáros fegyverhez a lőszer, illetve hát növelték a lőport töltetet. A 9 mm-es magyar Parabellum marokfegyver, amely kétféle markolattal készül gyárilag. A úgynevezett önvédelmi fegyverként szokták kiadni a diófa vagy egyéb fából, nemes fából készült markolattal. Hadi változatában ez egy fekete eloxáltú átmart műanyag markolatra van lecserélve. 9 mm-es tárkapacitása nagy, 9x19-es Parabellum rőszerből a tárba
13, illetve 14 típusától függően fér el. A tűzereje jó és kielégítő. Ez egy Sig Sauer 226-os típusú 9x19 mm-es parabellum lőszerrel működő fegyver. Hát erről röviden csak annyit, talán, hogy úgy ismerősebb, hogy a filmhősök, a nagy filmhősök, mint Steven Seagal általában ezt a fegyvert használja. Az FBI szolgálati fegyvere általában ez a fegyver, svájci gyártmányú, nagyon nagy precizitással készült, tehát nagyon minimális a hiba lehetőség, a tárkapacitása megfelelő, 15 lőszer, mintegy 150 000 lövésre van hitelesítve a fegyver. Ugorjunk ebből a hirtelen visszatért télből a tavaszba. Május 24-én és 25-én Kecskeméten ismét nyilvános, nagyszabású repülőnap lesz, NATO Express 97 névvel. A szervezők, vagyis a Magyar Honvédség és a Manfred Wörner Alapítvány meghívta Kecskemétre mindazokat a katonai repülőgép típusokat, amelyek szóba jöhetnek a magyar vadászgép beszerzéseknél. Ígéretük szerint Kecskeméten repülni fog az amerikai F-16-os és az F-18-as, a francia Mirage 2000-es és a svéd Gripen is. Azt tervezzük, hogy itt a manőverben bemutatjuk, mit tudnak, hol tartanak ezek a típusok. Sorrendben először következzen a svéd repülőgép. Egyre gyakrabban tűnik fel a svédországi Vänern-tó környékének egén az új svéd vadászgép, a JAS 39-es jellegzetes karcsú sziluettje. Itt állomásozik ugyanis a svéd légierő F-7-es jelű ezrede, amely elsőként vehette át az új repülőket. Az itteni bázis lett az új típus kiképző központja is, a szóteneszi pilóták lesznek azok, akik később a többieket átképzik az új típusra. Az első széria Gripeneket közel egy évvel ezelőtt vették át, azóta egy teljes század ad itt szolgálatot. Igaz, ez az alegység még nem ad úgynevezett éles, tehát harci készültséget. Az ő feladatuk az új típus üzemeltetésének és repülésének minél jobb megismerése. A télvégi, fáradt napfényben az állóhelyre beguruló gépet már várják a szerelők. Jellegzetes látvány a Volvo hajtómű utánégető tere. Kerámia bevonat óvja a fémrészeket a túlhevüléstől. A leszállás után a pilóta azonnal elmondja, hogy miként viselkedett a gép a levegőben, volt-e valamilyen nem várt rendellenesség. A gázkaron helyezték el a radarüzemmód kapcsolóját. A fegyverzet kiválasztó gombjai a botkormányon vannak. Ez a három monitor alkotja a műszerfalat. A bal oldalon a repülési adatokat látni, a középsőn a navigációs térképet, ez pedig a radar kijelzője. Szóval egy több funkciós képernyő. Ezen a panelen tudom kiválasztani, hogy a repülő számítógépei vadász, alacsony támadó vagy felderítő üzemmódban legyenek. Ez a három gomb az egész kompjúterrendszert a bevetés jellegének megfelelően alakítja át. A szóteneszi bázison a régi JA-37-es Viggenek együtt teljesítenek szolgálatot az új vadászokkal. A Gripen néhány korszerű fedélzeti rendszerét most a Viggen gépek kabinjába is beszerelik a Saab konstruktőrei. A beguruló gép felett alacsonyan áthúz egy Gripen. A vezetett orsó a sikeresen végrehajtott bevetés jelzése a pilóták nemzetközi nyelvén. Egy-egy repülés előkészítése természetesen nem a betonon kezdődik. Itt ebben a teremben tanyáznak a repülés irányítás meteorológiai szakemberei. Lassan annyi körülöttük a számítógép, a műholdvevő terminál, hogy már ki sem kell nézniük az ablakon, hogy tudják, megint esik. Az is szinte természetes, hogy a pilóták a repülési tervet, az útvonalat már nem írásban, hanem hordozható számítógépes memóriaegységen kapják. Ehhez egész Svédország és a környék felszínének adatait, a műholdas és légifelderítési fotókat számítógépre kellett vinni. Ezek alapján a pilóta még jóval a repülés előtt megismerheti a tájat, a domborzatot, amivel az út során találkozik. Így aztán a levegőben kevesebb meglepetés vár rá. A katonák megtervezhetik a repülés legkisebb biztonságos magasságát,
A számítógépben szinte minden magányos fenyőfa képe is benne van. A pilóták készültségi szobájában meglepően családias a hangulat, mintha nem is légibázison lennénk. Úgy látszik, a repülést nem lehet elég korán kezdeni. Lent a műhelyekben a szerelők a régi gépek hajtóműveinek karbantartásával párhuzamosan tanulják a Gripenek üzemeltetését. A csarnokok olyan tiszták, akár egy patika. Mindegyik üzemmódban kipróbáltuk már a gépet. Persze a legnagyobb hangsúlyt az elfogó vadászbevetésekre helyeztük, mert ez az, ami Svédország számára a legfontosabb. Gyakorlatilag már befejeztük az alacsony támadó tesztprogramot is. Ami a felderítő feladatokat illeti, a tengerfelszín ellenőrzését meg tudjuk oldani, de a szárazföldi felderítő konténer kifejlesztése és átadása még 1-2 évet késik. A Gripen tulajdonképpen már hadrendben áll. A berepüléseket a Saab cég és a fegyverzeti hivatal emberei hajtják végre. A repülések másik részét viszont az F-7-es ezred pilótái végzik, akik Linköpingből a Saab repülőteréről szállnak fel. Most a típusátképzés programját ellenőrzik, vagyis hogy működik-e a valóságban az, amit papíron felvázoltak. A mi pilótáink végzik a gép harcászati értékelését is. A Gripen gyors átfegyverzését egyelőre fűtött hangárokban gyakorolják a svéd sorkatonák. Odakint éppen egy Viggen landol, dacolva a zuhogó esővel és a viharos széllel. A svéd légierő évtizedeken át a szovjet vadászgépek nyomasztó számbeli fölényétől fenyegetve készült feladatára. Ezért egyik specialitásuk lett a bevetésről visszatérő gépek gyors átfegyverzése. Alig egy perccel azután, hogy betont ért a harci gép, már is az állóhelyre gurul. Az 5 járműből álló konvoj katonái sorra leugrálnak, és már is mindenki tudja, hogy mi a dolga. Leszerelik a földi célok elleni rakétablokkokat, csatlakoztatják az üzemanyagszivattyúkat, az áramellátás kábeleit és a levegőrendszert. Ezt a gépet most elfogó vadászbevetésre készítik fel. Az indítósinekhez csatlakoztatott Sidewinder rakétákat 3-4 ember emeli fel és illeszti a helyére. Helyükre kerültek a rögzítő csapszegek, még egy utolsó ellenőrzés. Rend a lelke mindennek. A harci gép a karbantartási könyv kitöltése nélkül nem indulhat újabb bevetésre. A szerelők elviszik a létrát, a pilóta lecsukja a kabintetőt, legalább ő nem ázik tovább az esőben. Felpörög a hajtómű, és a 17 tonnás gép a felszállópálya felé gurul. Az összeszokott csapat mintegy 10 perc alatt készítette fel a Viggent az újabb repülésre. A betonra éréstől az újabb felszállásig pontosan 14 perc telt el. Ez a hajmeresztő légimanőver természetesen nem szerves része a kiképzésnek. A pilóta kifejezetten a kamera kedvéért kanyarított kacifántos kunsztokat az északi égboltra. Nem sokkal később felszálltak a felhők, és felszállt egy Gripen is. A JAS 39-es immár magabiztosan repülik a svéd pilóták, és vállalják a szűkített, nagy terhelésekkel járó fordulókat. A Gripen tavaly óta egy sor nemzetközi légi bemutatón repült, ott volt az angliai Farnborough-ban, egy 3 gépes kötelék ellátogatott Lengyelországba, és az idén ismét ott lesz Kecskeméten a májusi repülőnapon. Önök a manővert látták. Legközelebb egy hónap múlva, április 27-én vasárnap jelentkezünk 16 óra 50 perckor, ugyanitt a 2-es csatornán. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!